A Gaia Ökológiai és Vidékfejlesztési Alapítvány több mint 2 évtizede igyekszik a kor globális környezeti kihívásaira gyakorlatias, alternatív technológiai megoldások alkalmazásával választ adni. Azzal a céllal jött létre, hogy egy fenntartható településmodellt hozzon létre. Már akkoriban láthatóak voltak, hogy a társadalmi és környezeti folyamatok fenntarthatatlanok, és egy baráti társaság úgy döntött, hogy kiútat keres ebből a fajta szemléletből, illetve világból, és ezért gondolták azt, hogy a fenntarthatóság 3 alappillérén nyugvó településmodellt, illetve társadalmi kísérletet hoznak létre, amelynek ugye egyik pillére a gazdasági, a társadalmi, a másik nagyon fontos, és a harmadik a környezeti. Így jött létre a Galgahévízi Ökofalu. Felismerték, hogy gyökeres társadalmi megújulásra van szükség a környezetünkhöz, Gaia földanyához fűződő emberi viszonyunk jobbá tétele érdekében, és egy komplex, fenntartható településmodell humán ökológiai kidolgozásába kezdtek teljes életterük fokozatos átformálása érdekében. Így jött létre első lépésként a Galga Farm Szövetkezet, amely a gazdasági lábát hivatott szolgálni ennek a kezdeményezésnek, majd megkezdődött magának az ökofalunak az építése, ennek az infrastruktúrájának a kialakítása, és jelenleg 23 felnőtt és 7 gyermek él ebben a közösségben. A 90-es években először a mintegy 250 hektár vegyszerektől teljesen mentes ökológiai élelmiszer előállítás feltételeit teremtették meg, a mezőgazdasági alapanyag előállítástól a fogyasztásra kész élelmiszerek előállításáig. Rendelkeznek tej, hús, zöldség, gyümölcs és malomipari kisfeldolgozó üzemekkel, pékséggel. Jelenleg az így előállított ökológiai minősítésű élelmiszereket jellemzően a budapesti fogyasztókhoz juttatják el, de a cél az, hogy elsősorban az ökofalu és a környék lakóit lássák el. ...1999-ben az élelmiszergazdasági háttér stabilizálása után hozzákezdtek zöldmezős beruházásként az ökofalu 8,6 hektár területének szántóföldből belterületté nyilvánításához és a helyi építési szabályzat elkészítéséhez, majd annak 34 szakhatósággal történő egyeztetéseihez. A HÉSZT végül Galgahévíz képviselőtestülete 2003 márciusában helyi rendeletbe foglalta. Ezután megkezdődtek az ökofalu infrastruktúrájának kiviteli munkálatai. Készült zúzott kőúthálózat, a saját vízműtől kiinduló ivóvízhálózat, földkábelen vezetett elektromos hálózat és bioszolár fűtőműtől induló távhővezeték. A telkek között a közel 40 családi ház építésére alkalmas házhely mellett találunk 2 darab összesen mintegy 25 lakásos sorház építésére megfelelő nagyobb telket is, valamint rekreációs központot, idősek otthonát és sportpályák létesítéséhez önálló területeket. A Galgahévízi ökofalu tehát az emberi alapszükségletek, mint a tiszta és egészséges élelem, az ivóvíz, valamint a hajlék iránti igényt igyekszik kielégíteni oly módon, hogy az ott lakók ökológiai lábnyommal mérhető fogyasztási szokásai ne haladják meg azt a mértéket, amellyel már a következő generációk esélyeit rontanák. Az alapszükségleteken túl azonban az ökofaluban az emberbaráti, elfogadó és befogadó közösség iránti igényét is fontosnak tartják, ahol gazdasági, testi, lelki és spirituális biztonságban élhetik meg a jogok és kötelességek egyensúlyát. Az alapítvány munkatársai együttműködnek számos hazai civil szervezettel, iskolával, egyetemmel, önkormányzattal formális és informális szinten is. Jelentős szereplői minden olyan magyarországi kezdeményezésnek, amely a fenntarthatóság, a vidékfejlesztés, az ökológiai gazdálkodás, a bioélelmiszer előállítás, a megújuló energia és más formában a társadalom önvédelmi szövetének, immunrendszerének a fenntartható újraépítésére irányul.
Mindezek mellett az alapítvány jelentős nemzetközi kapcsolatokkal is rendelkezik. Tagja több nemzetközi szervezetnek, mint a Food First Information and Action Network, a Europe-Africa hálózat, a Rural Education elnevezésű projekt megvalósítására létrejött nemzetközi konzorcium, vagy a Global Eco Village Network. Ezen az ökofalvakat tömörítő nemzetközi hálózaton keresztül ismerték meg a szlovák Zajecska ökofalu kezdeményezést. 2008-ban döntöttünk úgy, hogy egy magyar-szlovák határon átnyúló együttműködési program keretében egy pályázatot nyújtunk be, amely energiahatékony technológiákat felvonultató multifunkciós bemutató központ létesítésére irányul a magyar és szlovák határközeli térségben. Ennek keretében gyakorlatilag a fenntarthatóság minden elemét egy élő múzeumszerű bemutatással tudjuk a nagy közönség elé tárni. Emellett szemléletformáló és ismeretterjesztő programokkal igyekszünk azt a 22 éves tapasztalatot átadni, illetve bemutatni, amit felhalmoztunk. A szlovák partnerrel közösen nemzetközi szervezetekben szereztek ismereteket és tapasztalatokat más fejlett országokban már jól működő alternatív megoldásokat bemutató központokról. Eközben formálódott egy közép-európai bemutató központpár létesítésének a gondolata. A partnerségre épülő projekt elképzelést az a felismerés indokolta, hogy a két helyszín adottságai és erősségei egymást kiegészítik. A szlovák partnernél a népi kultúrába ágyazott ökológiai gondolkodása meghatározó, míg a magyar oldalon a humán ökológia korszerű ismeretanyaga és részben már kidolgozott technikai megoldásai adják az alapot. Som vedúci organizácie, ktorá pôsobí v Zaježovej. Toto je naše sídlo, tento priestor. A našim cieľom je predovšetkým u mladých ľudí povzbudzovať myšlienku, aby sa snažili žiť šetrnejšie k prírode, aby sa snažili spoznať, čo to obnáša, keď žijú na vidieku, keď žijú v súlade s prírodou a snažia sa sami dopestovať si rôzne produkty. Tento priestor sme kúpili v roku 1994 a jeho cieľom je teda vytvoriť práve možnosť pre mladých ľudí, ktorí sem prichádzajú, aby si takéto niečo zažili. Niektorí sem prichádzajú na týždeň, iní na rok alebo aj na viac rokov a vlastne vďaka tomu sa naučia veľa o živote na vidieku. Robia tu rôzne aktivity, napríklad teraz zbierajú ovocie, to potom sušia alebo zbierajú bylinky. Taktiež sa venujú remeslám. Máme tu vybavenie na remesla, to robia väčšinou v zime. Napríklad najmä z dreva, textilné techniky a rôzne témy. Takže tento dom, v ktorom sa teraz nachádzame, sa volá Sekier. Je to gazdovstvo, jedna farma, ktorá je v oblasti, ktorú nazývame Zaježova. Žije tu zvyčajne od 4 do 10 ľudí, ktorí tu žijú dlhodobejšie. Majú tu 24 hektárov pôdy, na ktorej si môžu skúšať rôzne aktivity. Okrem toho v Zaježovej sú iné lokality, kde naša organizácia má svoje rôzne aktivity. Na lokalite Polomy, alebo respektíve vo vzdelávacom centre Zaježova robíme semináre, kurzy, tábory letné pre deti a rôzne podobné ďalšie aktivity. Máme aj komunitné centrum v strede obce, ktoré zase slúži predovšetkým obyvateľom Zaježovej, kde stretávajú sa tam deti predškolské aj v školskom veku, ale aj dospelí, keď máme nejaké stretnutie. Je to aj kultúrny dom, škola a rôzne ďalšie miesta. Közös a partnerek vidékfejlesztő munkájában, hogy különböző mértékben, de mindketten alternatív, innovatív, a lakosság aktív és felelős részvételén alapuló megoldásokat keresnek a vidék égető, energetikai és egyéb gondjaira, melyeket a pályázat keretében közösen tervezett bemutatóközpontok segítségével kívánnak elterjeszteni. A projekt hosszú távú célja, hogy a maga eszközeivel hozzájáruljon a vidéki társadalom ökológiai kultúrájának fejlesztéséhez és a fenntarthatóság valódi tartalmának és lehetőségeinek megismertetéséhez. Mindezt úgy, hogy az alternatív technológiák gyakorlati bemutatásával
innovatív, közvetlen akciókkal népszerűsítse a komplex fenntartható településfejlesztés elemeit, mint a válság enyhítésének lehetséges módját, növelve ezzel a fenntartható vidékfejlesztés társadalmi elismertségét. A hosszú távú célt az alábbi területeken végzett bemutató, oktató, népszerűsítő tevékenységgel kívánják elérni. Ökológiai mezőgazdaság és élelmiszerfeldolgozás. Helyi építőanyagokra alapozott ökológiai építészeti megoldások. Megújuló energiaforrások helyi előállításának és felhasználásának lehetőségei. A fenntartható lokális gazdaság kialakításának lehetséges elemei, lépései. Teraz sa nachádzame vo vzdelávacom centre Zaježova. Je to miesto, kde organizujeme semináre, kurzy, tábory pre deti. A väčšinu energie v rámci projektu spolupráce s Maďarskou republikou sme investovali do tohto priestoru. Zrealizovali sme budovu prírodným materiálom, ktorý sa volá Ofatex a je na báze dreva. Taktiež sme venovali energiu úprave okolia. Tieto jazierka, ale aj množstvo výsadby, kamenné chodničky a ďalšie také prvky vytvárajú podmienky na to, aby sme sem nainštalovali rôzne zariadenia, ktoré majú návštevníkom tohto centra alternatívne technológie. To samotné centrum je orientované ekologicky. Použili sme prírodné materiály pri rekonštrukcii, napríklad slamené balíky, už spomínaný materiál na báze drevených vlákien, taktiež recyklovaný papier a ďalšie podobné materiály v snahe ukázať rôznorodosť ekologických materiálov pri výstavbe. A taktiež aj zdroje energie, ktoré tu používame, sa snažíme vyberať tak, aby boli s čo najmenším ekologickým dopadom. Používame fotovoltaické panely na výrobu elektriky, odpadová voda je čistená biologickou čističkou, voda na sprchovanie je ohrievaná slnkom alebo drevom, a vykurovanie je riešené drevom, čiže to je ďalší taký aspekt. No a samozrejme máme tu aj rôzne prvky permakultúry, to je takého komplexu znalostí, ktorý ukazuje, ako sa dá využiť príroda v prospech človeka, bez toho, aby bola porušená. V rámci projektu sme tu tiež nainštalovali informačné tabule, ktoré ľuďom, návštevníkom tohto centra, mimochodom ročne ich asi 2000, ukážu nejaké myšlienky súvisiace s ochranou prírody a s alternatívnymi zdrojmi energie alebo všeobecne životným štýlom, ktorý je založený na rešpekte prírode a šetrenie zdrojov. Máme tu k dispozícii elektrické auto, elektrické bicykle, ktoré si môžu návštevníci vyskúšať a vidieť, že to funguje, že sa to dá používať. Taktiež sú tu také menšie zariadenia, ktoré ukazujú rôzne princípy fungovania alternatívnych zdrojov energie, napríklad ako funguje fotovoltaika, ako funguje ohrev vody slnkom, ako funguje veterná energia a tak ďalej. Pracujem v Centre environmentálnej etickej výchovy Živica, čo je nezisková organizácia zameraná na vzdelávanie a výchovu detí, učiteľov aj širokej verejnosti. Máme sídlo v Bratislave, ale posledných 5 rokov vyvíjame veľkú časť aktivít priamo na Zaježovej. Na Zaježovej sa nám naplnila jeden veľký sen a to bolo vytvorenie ekocentra. A to je vlastne projekt, ktorý obsahuje budovu, ktorú sme dokázali zrekonštruovať pomocou moderných technológií prírodného staviteľstva. A v tomto centre poriadame širokú škálu kurzov. Nie sú to len klasické kurzy zamerané na environmentálnu výchovu, ale sú to aj kurzy zamerané na meditáciu, tanec, umenie, pretože jedným z takých motov Živice je, že skutočná zmena prichádza zvnútra. Okrem toho vlastne Živica je tu zriaďovateľom miestnej základnej školy. Voláme ju, že to je environmentálna komunitná škola. Komunitná z toho dôvodu, že veľkú časť aktivít v škole vykonávajú samotní rodičia, čo nie je úplne bežné. Škola má teraz 9 žiakov, začínali sme so 4.
a rodičia si na tejto škole delia mnohé povinnosti, ktoré na štátnych alebo iných školách zabezpečuje vlastne personál. To znamená, že rodičia tu robia upratovačov, školníkov, pomáhajú s ekonomikou. Environmentálna škola voláme, pretože sa snažíme vlastne viesť k deti k takému životu a k úcte k životnému prostrediu, čo vlastne je taká všeobecne spoločne zdieľaná hodnota na celej Záježovej. Cél a bemutatóközpontokban mind a magyar, mind a szlovák oldalon az akciósorozat hatékony megvalósítása, a hosszú távú stratégia fenti 4 elemének részletes bemutatása, oktatása, valamennyi célcsoport sajátosságainak figyelembevételével. Így például szakmai napok szervezése a gazdálkodók és vállalkozók részvételével, elméleti és gyakorlati képzés a diákok számára, nyílt napok a családok bevonásával. A szövetkezet 92-ben, tehát 20 éve alakult közel 100 taggal, már akkor is elkötelezetten az egészséges életmód és a bioság felé, tehát már akkor Magyarországon elsőként egy organikus szövetkezetként alakultunk meg, és ezt azóta is visszük tovább. Bio minősítéssel állítjuk elő az élelmiszereinket, állati takarmányokat, illetve kenyérgabonát termesztünk. Az állattartó települnek a bázisát egy 50 fős tehénállomány, adja tejelő tehénállomány, és egészséges tejtermékeket állítunk elő belőle, másik részét pedig feldolgozásra tovább értékesítjük. Emellett van egy sertésállományunk, mangalica sertéssel, amit szintén egy kis helyi húsfeldolgozóban dolgozunk fel tovább. Emellett rendelkezünk egy malommal, a teljes kiölésű liszteket készítünk kőmalomban, illetve egy zöldségfeldolgozóval, illetve egy pékséggel is, tehát az élelmiszerfeldolgozásnak a teljes vertikumát meg tudjuk most már teremteni, és így emellett bemutatni a ökogazdálkodásnak és biogazdálkodásnak a gyakorlati lépéseit a kertészettől a teljesen az élelmiszer előállításig. Ez a 250 hektárnyi terület, illetve az 50 fős tehénállomány és az állatlétszám egy olyan körforgást biztosít a gazdálkodáson belül is, ami lehetővé teszi, hogy kívülről ne legyen igazából szükség semmilyen behozatalra, és a szerves anyagot is vissza tudjuk pótolni a földekre, és igazából egy zárt körfolyamatot alkotunk, ami a biogazdálkodásnak egy nagyon-nagyon fontos alapja az egészséges élelmiszertermelés mellett, tehát a környezetszennyezést is meg tudjuk így akadályozni. A gyakorlati elemeket ötvözik egy közös honlap működtetésével is. Itt teszik közzé a bemutatóközpontok különböző programjainak az ismertetőjét, a kapcsolódó híreket, cikkeket, tanulmányokat és kutatási eredményeket. Közös publikációkat állítottak össze kétnyelvű nyomtatott tájékoztatófüzetekben. Évente egy alkalommal tervezik megrendezni a szlovák napokat a Magyar Bemutatóközpontban, és mindezt fordítva is. Ekkor nem csak az energiahatékonyság terén a szomszédországban elért eredményeket mutatják be, de kulturális programokat is rendeznek a kölcsönös megismerés céljából. A projekt megvalósítás során kiváló kapcsolat alakult ki a két szervezet és az ökofalvak közössége között is. Rendszeresen tettek látogatásokat egymásnál, és ezt a jövőben is folytatnák. Projektelemek. Napkollektorok létesítése, összehasonlító bemutatása. Szélgenerátorok létesítése és bemutatása. Fotovoltikus áramtermelés létesítése és bemutatása. Földhő hasznosítás létesítése és bemutatása. Biológiai víztisztítási eljárások létesítése és bemutatása. Háztartások energiatakarékossági megoldásainak kidolgozása és bemutatása. Permakultúra kert létesítése, bemutatása. Biogáz kapcsolt rendszerének létesítése, bemutatása. A bemutatóközpontok tehát működés közben valódi élethelyzetekben mutatják be az egyes energiahatékonysági, környezetvédelmi és a megújuló energiaforrásokkal kapcsolatos lehetőségeket. Így a látogatók, tanulók, magánszemélyek, intézmények és önkormányzatok képviselői valódi, azonnal hasznosítható gyakorlati tudással térhetnek haza.